Ez a soktornyú épület lesz a Tolnai Városi Bölcsöde, már ha elkészül, mert hogy az építőanyagok beszerzése nehézségekbe ütközik, így az eredeti ütemtervet ebben az esetben sem lehet tartani. A város vezetése évekkel ezelőtt tervbe vette az intézmény újbóli életrekeltését, és a TOP pályázatok második köre meg is teremtette rá a forrást. Mert régi restanciája a városnak, hogy bölcsödét működtessen. Ugye a 90-es években bezárásra került a városi bölcsöde. Nagyon régen Tolnán, itt a mellettünk lévő épületbe, ami jelen pillanatban a járási hivatal épülete, ott volt egy bölcsöde, illetve Mözsön is volt egy bölcsöde. Aztán először a Mözsi szűnt meg, és a 90-es években a mellettünk levő épületbeli bölcsöde is megszűnt, aztán óvoda lett belőle, és úgy lett járási hivatal. De hát jelentkeztek a szülők, és azt gondoltuk, hogy ha van rá forrás, akkor mindenképpen nyújtunk be pályázatot bölcsöde építésére. Egyébként ez a Bartók utcai Pitypangóvoda melletti zöld területen folyik az építkezés, de tekintettel arra, hogy olyan építőanyag hiány van, tehát nem csak az árak szaladtak el, hanem hiány is van belőle, hogy jelezte májusban a kivitelező, hogy hiába igazolta vissza a gyártó bizonyos szigetelő anyagokat, egész egyszerűen nem tudja leszállítani, és vannak olyan munkálatok, amiket addig nem tud folytatni, amíg ezeket a szigetelő elemeket nem szállítják, vagy nem helyezi fel. Úgyhogy arról döntött a képviselő testület még május végén, hogy ezt a vállalkozói szerződést a kivitelező kérésére október végéig hosszabbítja meg. Bár látszatra az építkezés előre haladott állapotban van, az egyenlőre nem tudható, mikor lehet majd szalagot vágni. Miután a kivitelezőt közbeszerzési eljárásban választotta ki a Tolnai Önkormányzat, így a beruházási költségek a megnövekedett építőanyagárak ellenére sem változnak majd meg. Az egy dolog egyébként, hogy mikor fejeződik be maga az építkezés. Onnantól nyilván egy viszonylag hosszú folyamat az, amíg az épületbe lezajlik a műszaki átadás átvétel, amíg használatba vételi engedélyt kap maga az épület, és aztán az önkormányzat létre fogja hozni a bölcsődei intézményt. A képviselőtestület úgy döntött, hogy nem vonja össze egyik intézményével sem, hanem egy önálló intézményt hoz létre, egy bölcsődei intézményt. Ezt nyilván mi meg fogjuk tenni még az ősz folyamán, és utána lehet maga a működési engedély megszerzését a kormányhivatalnál kezdeményezni, és aztán utána tud indulni a bölcsöde. Én azt gondolom, hogy legkorábban a jövő év elején, tavaszán lesz erre mód. Jelen pillanatban két magánbölcsőde működik a városban, és ott a szülőket támogatjuk anyagilag. Nyilván ezek viszonylag nagy összeget kell fizetni azért, hogy a gyerkőc odajárhasson, és akkor mi anyagilag támogatjuk ezeket a szülőket. Ott is, tehát az önkormányzati bölcsődében is lesz majd nyilván térítési díj, de hát én azt gondolom, hogy azért az lényegesen kevesebb lesz, mint a magánbölcsődékben. A kétcsoportos intézménybe 24 kisgyerek cseperedhet majd. Ami egyelőre egy kicsit problémát okoz, az a névválasztás. Tehát nagyon szeretnénk, ha valami egyedi neve lenne ennek a bölcsődének, úgyhogy meg fogjuk találni annak a módját, hogy tudjuk megkérdezni az itt élőket, hogy nevezzük el a bölcsődét, vagy a közösségi oldalunkon egy szavazást fogunk indítani. Tehát nyilván valami egyedit szeretnénk, olyat, ami másút nincs, esetleg olyat, ami magára az épületre jellemző, vagy a városra, vagy a város nevére utal, vagy a város jellegzetességeire utal. Tehát teljesen nyitottak vagyunk, én magam legalábbis teljesen nyitott vagyok a tekintetben, hogy nevezzük el ezt a bölcsödét. Úgyhogy még egyszer mondom, hamarosan jelentkezni fogunk a közösségi oldalunkon, és nagyon remélem, hogy jó ötletek fognak születni. Thank you.